Közepette rássol föl, és Sárgát megpróbál meg is pillantja az első emberét, majd ráfordul Gumira, ott az első, és mindjárt megvan a második ember, és Gumiból fölkapja a nagy AK-t, és egy kis várakozás után ráugrik a Csipa, és akit Hipfire-rel fejez be, egy gyors reload után pedig Vasak felé veszi az irány, ahol tudja, hogy ott van a következő ember, és így van az utolsó minis is fölbukik, így megvan a csapat második köre.